Poseidon papján van itt. One of my favorite items in the room, and you put them on your eyes and you're asleep. And these oh my god, that was the worst moment of my life. Oh my god, whose idea was that? Zane! Úgy tűnik kikerúztad, Cleo! Ezt nem hiszem el. Ugye azért jöttél, hogy segíts nekem? Mert nagy veszélyben vagyok. Nem tudom, feltűnt-e már, de a tenger felé sodródunk. Mindketten. Te vitted el? Zane Bennett egy disznó. Nem hagynék ki semmit, amivel keresztbe tehetek neki. Klassz. Kösz, Ricky. Tudod, hogy hívnak? Igen, mert már láttalak a suliban, mióta oda jársz. Ó, tudod, köszönni is akartam neked, meg minden. Kapaszkodj! Ez az! Vigyünk! Megengedték? Kit érdekel? Hajrá, lányok! Kimenjünk a tengerre? Nem veszélyes az egy ilyen kis csónakban? Lazíts! Nektek lazítás. Miért? Csak sodródunk, nem süllyedünk el. Még nem. Azt hiszem, elfogyott a benzin. Evezzünk ki ahhoz a szigethez. A Mékó sziget? Felejtsd el. Az veszélyes hely. Sok ott a cápa. A zátony és a mangróvefa. Hát, nincs más esélyünk. Tudjátok, mégis hová megyünk? A hegyre, amíg nem lesz térerő. És ha ott sem lesz térerő, mi lesz, ha nem érünk el senkit, és nem találnak ránk? Majd sorsot húzzunk, és eldöntjük, hogy kiteszünk meg először. Ez nem vicces. Csak oldom a feszültséget. Ezzel csak fokozod. Gyertek már.
Vigyázzatok! Nekem ez nem megy. Túl csúszós a szikla. Biztos van egy másik út. Ügyes vagy. Köszönöm, én is jól vagyok. A medence valahol erre lesz. Igen, így van. Ez elképesztő. Bill, csak óvatosan. Sziasztok! Clio mesélt a barlangról, szóval én is szemügyre akartam venni, de mondhatom, hogy ez csak egy öreg... Ez pont olyan, mint egy vulkánkúpja. De nem most akar kitörni, ugye? Már 20 000 éve szunnyad, nem lesz baj, nyugodj meg. Nézzétek, vízgyűrűk. Állandóan változik a vízszint. És, vagyis ez az óceán vize. Talán lesz kiút. Nekem ez nagyon nem tetszik. Emma! Emma! Nyugi! Csak várj még egy percet. Igazam volt. Csak 20 másodperc, és kijutunk az átony túloldalára. Van egy széles nyílás, simán átférünk. A víz alatt? Na nem. Ugyan, Clio. Sajnos nincs más kiút. Képes vagy rá. Kizárt. Különben is. Nem tudok úszni. Minden rendben lesz. Miért vagy ebben biztos? Hallgass rá, Clio. Talán van más választásunk. Maradjunk ide bent örökre? Ez ijesztő. Jól van, csak koncentrálj. Vegyél nagy levegőt, jó? Ez több volt, mint 20 másodperc. Ó, Nyugi, kijöttünk vagy nem? Büszke vagyok rád, Clio. Megcsináltad. Itt a parti őrség! Kérem, azonnal ússzanak a hajó végénél lévő létrához!
Nem biztos, hogy jó ötlet. Semmi baj, ne félj. Hát ez még nem túl megnyugtató.